tung száhul rám. Most kipróbáljuk. Igen. És vannak sokan, akik néznek tung száhult. De szerintem sokan fogják. Igen, még egy története is van neki. Azt el is mesélem. Közben betolt. Hogy egy ember falakta őt ki, és igen, egy ember falakta ki őt, és így lett neki a baseball ütője, és életre kelt. Hogy azt senki nem tudja, de életre kelt. Ja, összefingja magát közben valaki. Lehet én voltam. Na mindegy. És most itt a tung száhúr vártam. Most menjünk, fussunk! Ó! Egy tragédia. Hello. Jó, véletlenül akartam angyilokos lenni. Ez az lettem. Fussunk, fussunk. De valaki mondjuk ez magát. Lehet, hogy én vagyok egész végig. Nem, mindegy. Vagy a speedrun. Speedrunba lecsinálom. Mondom, megcsinálom. Nem lecsinálom. Én a speedrunban is van. Most vártam. Ott van tung. Tung sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk seremnya. Tung suara layaknya pukulan kentungan seperti ini. Tung. Share ke teman kalian yang susah sahur. Tung. Tung sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, datang di rumah kalian. Seremnya. Tung ini biasanya bersuara layaknya pukulan kentungan. De összefingom magam lett erre. Ja, egy kívülön. Adjál már csöndbe. Hogy megint nem tudom betörni? Én mortkor. Volt téged, mert több ide is megcsinálódhatott volna, csak elrontottam mindent. És megint nem tudom bevárni. Várjatok. De srácok, lefrissítettem. Most meg befagy. Lehetséges. Na, nem. Frissítettem. Ugye a történetet azt elmondtam, de valaki lemaradt volna. Az is történt, hogy egy ember megfaragta őt, és lett egy baseball ütője. De igazából egy bábú lett volna. Egy Halloween-i bábú lett volna, de életre kelt. És így lett, és ugye maga az ember, ő így hívta a tung száhúr. De ez nem ilyen tung száhúr, ezt így nem így kell elmondani, hanem tung száhúr. Érdekesen. És valaki mindig összefingja magát, lehet, hogy én vagyok amúgy. Na, szóval, ja. De hülye vagyok. Szóval, ja. Jó, á. Ui.
Mama. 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 Na, szóval igenis életre kelt, és nem tudom, hogy maga most maga a bábú ezt hívja magát, vagy maga a ember. Mondjuk ez nem magyar nevek, miért valaki azt hinné, ez magyar nevek, ezek nem magyar nevek. Igen, ezek nem magyar nevek, hanem olasz. Tung sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya Szóval kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Seremnya. Tung ini biasanya bersuara layaknya most maga hívta el ez bábú magát, share ke teman kalian yang susah sahur. vagy csak az ember ilyen nevet adott neki, hogy tung sahur. Most tudom betörni. Nem tudom betörni. Netto activate red button. Neki futotta! Futotta! Szóval játszott akkor se, és defisít, és akkor egy másik moddal játszunk. Ne kérdezz, miért van a őlik nálam. Igazából senkivel nem üzengetek, velem sem. Megszabadíthaimban. Én is halpolném. Én is szint. Na. Most sem más. Mégse játszok más moddal. Nézzétek, ahogy pifelem ezt a gombot. Én is. Nem ahogy... What the fuck? Sikíts már! Nem. Koki. Tung sahur. Sahur! Sok Tot. értelme volt. Sahur! Sahur! Az nagyon sok értelme volt, amit... Szóval no. Eltávozunk. Hát, úgy. Ti, most megtudtad, azt volt mondom, tung, sahur. Bármikor. Megint nem. Pontos. Papi fun time. Nem, papi play time. Play. Kellett volna. Time. Az jó. Nem, fun time. Papi fun time. Na. Hey. Vesz már abba ujjaiddal lették. Vedd. Úgy van ujjáig 7-es. Várjál, a semmit.
Van piu-pius is. Hát a pattani. Púrú. Babászom. Hát, annyian. Nem. Hui! Na, tudnétek. Sárgék. Ami várja a sárgék. Hallok. Lelöktem. Apa. Miért próbáltak? Miért kellett lelökni? Apa. Mondom. Mondom. Apa. A sárgék. Ne. Hol lett baba is? A cuki baba. Feljutott. Amúgy. Hát egy kérdésem. Fél volt. Jó. A csapicsi. Még Google folyton. Nézd. Szia. Na. Futi, fata, futi, fata. Bu. Ne. Na, ennek a videónak ennyi is lett volna. Szép napotok, lehetek bátrak és merészek, mindig legyen szép napotok. Remélem, ma fel tudtam a mosolyt kelteni az arcotokra, mint egyetem vagyok, de mindegy. És sziasztok!